A Dunántúl többi része sem maradt ki a rendkívüli időjárásból. Baranyában például annyi eső esett, hogy megtelt egy halastó, és hatalmas mennyiségű víz ömlött ki belőle Alsó Mocsoládra. A faluba vezető út járhatatlan lett, többen elakadtak a Nagysárban. Így nézett ki bentről a kocsiból, és ilyen volt kívülről az Alsó Mocsoládra vezető egyetlen út vasárnap. Szombat éjjel több tucat autó akadt itt el, ezért zárták le. Voltak, akik gyalogvágtak neki, hogy eljussanak a 2-3 kilométerre lévő faluba. Hát most mikor voltam a barátnőmnél, és szeretnék hazajutni. És sikerült? Hát gyalog át fogok menni, így is, úgy is, úgyhogy muszáj. És többen a lezárás ellenére autóval is ráhajtottak a vízzel borított útra. Az egész út benne a faluban, a központban teljesen sáros, 5-6 centi sár már félretolva, úgyhogy iszonyú idő lehetett itt tegnap este. Betondarabok itt-ott az úton. És így nézett ki maga Alsó Mocsolád, miután elfolyt a víz. Sár borította az egész falut. A helyiek azt mondják, mindent vitt a víz. Van egy ilyen árok, azt teljesen kipucolta, úgyhogy itt fölszedte a lapokat, ez most lett megcsinálva pár napja, úgyhogy mindent vitt arra lefelé, a halastavak felé. Németh Kriszta, a híradó baranyai tudósítója, még kora este is visszament a halastó által elöntött Alsó Mocsoládra. A víz ugyan már levonult, de most megmutatja önöknek, hogy mi maradt utána. Mögöttem most az látszik, hogy a település központjában helyenként 15-20 cm magasan áll a sár. Ezt még nem tudták eltakarítani a helyiek, bár folyamatosan dolgoznak itt Alsó Mocsoládon. A pusztítás erejét egyébként jól mutatja, hogy a központban található gyalogos hidat szó szerint ketté törte a hömpölygő csapadékvíz, hátrahagyva magával a hatalmas mennyiségű hordalékot. De nem csak a gyalogos hídban okozott károkat, hanem egy frissen felújított közösségi teret is megrongált a csapadékvíz. Szó szerint kitépte a helyéről magát a köveket, a térköveket, és még a talapzatban is problémát okozott az időjárás, ezért félő, hogy ezt is újra fel kell majd újítani. Baranya megyében egyébként nem csak itt Alsó Mocsoládon, hanem Hóbolban, Szigetvár mellett, illetve Mánfán is több patak, illetve csatorna kilépett a medréből, ezért helyenként homokzsákolni kellett, és a katasztrófavédelem szakemberei 1000 homokzsákot osztottak szét a veszélyeztetett területre. A kárfelmérés, illetve a helyreállítási munkálatok egyébként megkezdődtek, de a szakértők azért nem mertek még pontos adatokat mondani, mert további esőzéseket várnak itt a térségben.